Azt mondta, hogy le kell venni a fűtést, tegnap is 60 fok volt, azt lecsapta a firelét, azt nem ment a izé. Tegnap egész éjszaka szaladgáltam itt, mert... Nem ment a töltő. Így gyulladt itt bent. Fölmelegítette a vezetéket, ez a szar. De kettes, nekem azt mondta véletlenül, hogy le kell lenni. Hát jó, hát nem is nyúlunk hozzá. Nem, nektek csak azt mondom, hogy nem lesz annyira nagyon meleg, de így is jó. Ha jó, hát. Így jobban lehet aludni, mint abban a forróságban, és egy nap az, mint a forrója van, meg valami volt. Hát pont éjjel feküdtünk, nem? Azért elég meg volt. Meleg volt, elég. És valami? Nem. Miért savaznak? Kicsi sav. Most akkor sav vagy sav? De sav? Nem, csak deszilákizet kezdegetni bele, ha kell. Nem savazok én. De rácsapódik a savaruhát, vagy nem? Hát így néznek ki. Még nem savaztam. Azt meg... Hát ha akkumulátorok hozzáért, így nézek ki, ilyen lukasak hozzá. Tehát ilyen cita lesz belőle, hogy már kimaradjon. Azt, hogyha bőre kerül... Meg, mész azt az akkumulátor hozzáért, azok ilyen kis lukas lesznek. Marad akkumulátor. Kétszer. Mi? Hát a oldalat az meg, mikor... Azt, hogyha bőre kerül... Deszilákizet, addig mellé folyik a víz. De nálam... Nem, most savas víz. Kijön belőle, tudod, mert forr. Tudod, forr, utána kiforr, azt lehet vinni felüzetni. Cseplét. Forr, mi? Cseplé, az felfog. Cseplét az. Kiforrotán, mert üdvözlő. Felelősségű. Pesti vagy.